egy találós kérdésem a számodra. Mi a sziget neve, ahol egy hete vagyunk? Nem vagyunk itt még egy hete. Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind a little mess, just wanna stay with you, and we'll do anything that we want today. Mi a sziget neve, ahol néhány napja vagyunk? Guadeloupe. Nem, Guadeloupe az ott van a hegy mögött, az egy másik sziget. Akkor Terra Bass. De miért te tudod, hol vagyunk? Én nem mondtam, hogy tudom. Itt vagyunk. Terra de Haut. Becsaptuk a laundryba a cuccokat, 10 euró egy adat mosásszárítás. És 40 perc múlva vissza kell jönnünk, 3 adag lesz kimosva. Addig elmegyünk a gázokhoz. Tegnap leadtuk a gázpalaszkunkat és mára ígérte a cserét. És még nem tudom, mit fogunk csinálni, de biztos, hogy valami még történni fog, és nem fog simán menni, az is 100%. Most komoly. Ez jó volt. Én jól laktam. Én meg kicsit megizzadtam. Jó volt. Jó tettünk, tök fincsi volt, megmutatom a kilátást. Nem tudom megfordítani a kamerát. Hát én nem tudom, hogy te mit tudsz, meg mit nem. Won't be scared of falling down no more. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Mi volt a kérdés? Hogy mit fogunk most csinálni? Most kifizetjük a levédünket. És utána szerzünk gázpalackot? Vagy nem? No English. No English, okay. Gas? Glass, yes. No glass, gas. Gaz. Gaz. Ah, gaz. Lundi. Aujourd'hui. Non, c'était hier. Oh my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Sztori a következő, tegnap ide érkeztünk, itt hagytunk egy gázpalackot, ma bejövünk, megkérdeztük kegyesen tőlünk, hogy mit szeretnénk. Hát mondtuk, mert nyilván nem ugyanaz az ember van, még tegnap viccesen mondtam is, hogy biztos nem az az ember lesz. Hagyni ezen elmagyaráztam neki, mert itt van a pénztár alatt a gázpalackunk, és meg is értette, erre egyetlen szóval nyilván, Tomorrowland, azt mondta, hogy holnap, francia, hogy demain, holnap lesz. Úgyhogy most valamit ír a translatorbe, és most meg fogom azt várni. Oh my Indian summer. We are green under the sun. We do our best to hide. Azt írta, hogy lehet, hogy ma bárka. Innocence fading away as we learn the truth, and we'll be anything that we wanna be. Gonna get what's coming anyway. Legalább a laundryval végeztünk mára, úgyhogy gázunk nincs, de van tiszta ruhánk. That we wanna be. Gonna get what's coming anyway. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Oh my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. We crossed the borderline into our dream. Nothing will ever be as real as this. The flames won't burn our skin. We're thick as thieves, and we know what we do. We live on like an echo. Oh. Megérkeztünk, Gombi hazahozta a csónakot.
Jó a buli. Kicsit csúcs. Calling your name on my Indian summer. On my Indian summer, on my Indian summer. Jelen pillanatban ott tartunk, hogy 22-e van, 18-án hoztuk a gázt, vagy 19-én, hogy kicseréljük, és ugye tudjuk, hogy mi történt. Ugye most 22-e, 11 óra, megyünk, megnézzük a gázunkat. We're dancing in the park. Nothing's wrong with when I start. 'Cause you look better in the dark. Oh, counting days, I made it through. Szopatnak minket, anyám, stop, nincs még mindig gázunk. Hétfő, most azt mondták, hogy hétfő. Hát, mit mondjak erre? Nincs gázunk. Tehát csak grillezni tudunk. Gyakorlatilag most azért elmegyünk bevásárolni, mert kicsit át kell formálnunk az étkezésünket, mert nincs gázunk, és nem tudunk főzni. Egy pólót vettem volna szívesen, és természetesen az nincs a miért. Majdnem visszaértünk a hajót a gázállomásról, és látjuk, hogy kis dingivel szívnak itt a sziklafal aljánál, és nem indul a motor. Megálltunk, megkérdeztük őket, hogy segíthetünk, és mondták, hogy persze. Nyilvánvalóan a hajójuk nem a mi hajónk felé van, úgyhogy most mehetünk vissza a városba, de visszavisszük őket, segítünk nekik. Nekünk is jól esik a segítség. Without someone like you, we're running out of light. The time is changing day to night. Tortúra folytatódik. Most fogom megkérdezni, hogy a gázpalackunkkal mi a helyzet. Hétfőn kiosztuk a palackot, azt mondták, hogy szerdán azt mondták, hogy pénteken azt mondták, hogy hétfőn. Ma hétfő van, megnézzük, hogy ma mit mondanak, mert hogy gázpalackot nem fogunk kapni, az szinte 100%. Gáz van, vagy nincs gáz, vagy hát van gáz, de azért nincs gáz. Gáz. Hozzáteszem, 2 komplet, vagy 3 ilyen palackot raktunk ki Elecsinába, Görögországba, hogy ilyen fasztak, nem kezd nekünk ott a nagy. Oh, I don't wanna be running. 6-ig vannak nyitva, addig leraktuk itt a pénztár alatt a 2 palackot, úgyhogy visszajövünk itt. Megyünk a Napóleon előtthöz, visszajövünk, ott van egy mocskos nagy leguán. Oh, you keep saying fine, but I'm not in line. No, no, not this time. I'm holding on, if almost gone. Someday I know I'll finally make it through the gates. Just have to wait. You whisper to me there's no make.